belépőéli merevítőre rakandó csatlakozókat, a szárnycsatlakozókat. Azelőtt megmutatom, hogy milyen rudak kerülnek még a sárkányvázába. A felső terpesztő az egy 5 mm-es szénszálas cső, Excel gyártmányú 5 mm külső átmérőjű szénszálas csőből lesz. Az alsó terpesztők azok pedig Skyshark csövek lesznek, Skyshark Black Diamond Nitro tekercselt, kúpos kialakítású csőből lesz elkészítve a két fele az alsó terpesztőnek. Ezek egyébként messze a legdrágább elemei a váznak. Egy ilyen cső az közel 20 euróba belekerül, ahhoz képest, hogy az összes többi cső, amit felhasználok a sárkány vázához, az ennél nem sokkal több. A nyílvesszők azok darabonként 6 euró körül voltak, azt hiszem, és ezekből ugye 5 darabot használok föl. Tehát ezek ilyen kúpos kialakítású csövek, tehát az egyik végük az jóval vékonyabb a másiknál. Itt, hogyha megfordítva teszem őket egymás mellé, akkor jól látszik, hogy van egy vastag végük, meg egy vékony végük, és ennek köszönhetően van egy kicsit több játékuk, mint egy nagyobb átmérőjű szénszálas csőnek, ugyanakkor kiválóan ellenállnak törésnek a tekercselt kidolgozásnak köszönhetően. A felső terpesztőnek a szárnycsatlakozóihoz, ahhoz a terv a Tiny Apa W nevezetű idomot írja elő. Ez a szárnymerevítő felőli részen ott biztos, hogy messze túl vékony a csőhöz, a nyílvesszőhöz, tehát itt majd egy jelentős tágításra lesz szükség. Ez állítólag, hogyha forró vízbe áztatom, akkor eléggé könnyen megoldható lesz. Esetleg majd a forró vízbe áztatás után vehetem egy ilyen kúpos kialakítású csőnek, aminek először a vékonyabb végét próbálom meg beledugni, és aztán pedig rá toligázni, hogy fokozatosan táguljon a kötőelem. A terpesztő felőli oldalán ott az 5 mm-es cső, az már most különösebb erőltetés nélkül bele tud menni. Egy nagyon pici tágításra lehet, hogy itt is szükség lesz, hogy könnyebben járjon, de túl könnyen nincs szükségem arra, hogy mozogjon, mert akkor esetleg használat közben szétugrik túl könnyen, tehát ez valószínűleg így, ahogy van, jó lesz. Az alsó terpesztőknél ott pedig Apa D csatlakozókat fogok használni, megint csak a tervet követve. Valószínűleg ezek is igényelni fognak majd egy picike tágítást. A szárny merevítő, nem, ez nagyon szépen rámegy, ez pont kényelmesen tud rajta csúszkálni, hogy azért úgy meglehetősen akad, nem lötyög rajta, de nagyon szépen átmegy rajta. Ennek örülök, mert a méretek előzetes nézegetése alapján azt hittem, hogy ezt is tágítani fog majd kelleni. És ebbe fognak majd belemenni a Black Diamond Nitro csöveknek a végei. Ezek szintén tökéletesen illeszkednek, tehát itt semmiféle tágításra nem lesz majd szükség az Apa D csatlakozóknál. Szükség lesz majd még a belépőéli merevítőken egy csomó C-klipszre, ahogy az előbb jeleztem. A felső terpesztői szárnycsatlakozó alá és fölé is szükség lesz egy C-klipszre. Az alsó terpesztői szárnycsatlakozó alá és fölé is szükség lesz egy C-klipszre, és még egy kicsivel, azt hiszem, lejjebb, mint az alsó terpesztői csatlakozó, ott majd még egy C-klipszre lesz szükség, mert a kantárnak az alsó rögzítési pontja az nem azonos helyen lesz ezen a sárkányon,
mint az alsó terpesztő és a szárny csatlakozás találkozása, hanem egy kicsivel lejjebb a belépő éli merevítőn ennél a csatlakozási pontnál, tehát ott szükségem lesz még egy klipszre, vagy esetleg klipsz helyett egy zárókupakból levágott darabkára, amit oda felragasztok, hogy a kantárrögzítés az ne csúszkáljon el a helyéről. A szárny végeken ott HQ split knockokat fogok használni, amikbe majd bele lesz vezetve ezeknek a hasítékába és a furatába, bele lesz majd vezetve egyrészt a szegélyzsinór, és másrészt pedig a szárny merevítőnek a megfeszítését szolgáló pici zsinórdarab, és ezek úgy lesznek a szárny végre rögzítve, hogy egy toldó elemre lesznek ráhúzva. Ez úgy látom szintén némi nehézséggel jár. 6 mm-esek a zárókupakok, a nokok, és azt hiszem, hogy 6,1 mm-es ez a nem lehet, hogy 7,1 mm-es ez a toldó, tehát itt is majd esetleg valamennyi tágításra lesz szükség, és akkor egy ilyen toldó darab lesz majd beletolva a végébe a szárny merevítésre szolgáló nyílvesszőnek. Itt is majd lehet, ezt még el kell döntenem, hogy ezeket beragasztom-e aztán a szárnyvégbe, és ezzel nagyobb stabilitást érek el, vagy pedig úgy hagyom, mint ahogy az én mostani kézsárkányomon van, hogy ezek ki tudnak járni innen, és szükség esetén a rúd cserélhető, anélkül, hogy ezekről az elemekről le kellene mondani. Ezeken az elemeken kívül standoffokra lesz még szükségem. A standoffok anyaga egy 3 mm vastagságú tekercseléssel erősített üvegszál lesz. Ebből az üvegszál elemből majd 275 mm-es darabokra lesz szükségem, illetve ennél valószínűleg valamivel rövidebbekre. 275 mm lesz a távolság, amit a vitorla és az alsó terpesztő között szeretnék elérni, de a standoffok rögzítésére használt elemektől függően ezeknek is van egy belső méretük, egy belső hosszuk, úgyhogy valamivel rövidebb üvegszál darabot kell majd valószínűleg levágnom. A standoffok rögzítésére az alsó terpesztő felőli oldalon ott van egy eléggé nagy választékom, hogy milyen kötőelemeket fogok tudni használni. Ezek, ha minden igaz, ezek is apagyártmányú standoff tartók, valószínűleg ezeket fogom választani. Megnézem azért, hogy ez meddig megy el kényelmesen a nitrón, tehát körülbelül idáig jön rá kényelmesen, ennél egy kicsit valószínűleg tovább kell majd csúsztatni. Nem mértem most le, hogy pontosan hol kell majd elhelyezni ezen a csövön a standoff csatlakozót, de nyilván különösebb gond nélkül rá fog menni, és majd nem fog legalább csatlakozni ott a helyén. Tehát ezeket fogom akkor, ezeket az apa nem tudom milyen típus számú standoff csatlakozókat fogom használni. Ezeknek a standoff felőli végük az eléggé nagy, tág, itt egy kicsit lötyögni fog benne a 3 mm-es üvegszál, úgyhogy lehet, hogy majd még érdemes lesz az üvegszál végére egy kis zárókupakot applikálnom, de azt hiszem, hogy minden egyéb szóba jöhető standoff tartóm az egyrészt túl kicsi átmérőjű a terpesztő felőli oldalon, és másrészt pedig nem jelentősen nagyobb átmérőjű a standoff felőli oldalon. Nem is probléma egyébként, hogyha ez lötyög, de azért lehet, hogy egyébként is jobb, hogyha egy kis zárókupakot majd ide még felhasználok. Nem tudom, hogy vannak-e ilyen méretű kész zárókupakjaim. Ezek már valószínűleg túl vastagok lesznek, a csőre is túl nagy, és a standoff tartóhoz meg túl vastag, illetve ilyen szuper mini kupakjaim vannak, amik szerintem 2 mm-es standoffokhoz vannak kitalálva. Igen, ez biztos, hogy nem fog rámenni.
Úgyhogy akkor ami szóba jöhet még, az egy ilyen kis akváriumi levegőcső, ami megint csak laza itt a standoffon, és egy kicsit túl vastag ehhez. Tehát akkor a legvalószínűbb az az, hogy mégsem fognak a standoffok védőkupakokat kapni a végükre, vagy ha igen, akkor azt mondjuk nekem kell epoxi gyurmából elkészítenem. És végezetül a standoffokat a vitorla felőli oldalon is rögzíteni kell valahogyan. Ezt majd még átgondolom, hogy pontosan milyen csatlakozót fogok rá használni. Van alapvetően háromféle vitorla oldali standoff csatlakozóm. Az egyik az olyan, hogy csavarozással kell rögzíteni a vitorla hátoldala felől, és akkor utána van ez a kis hüvely, ami befogadja a standoffot. Ebbe a 3 mm-es cső, 3 mm-es rúd, az nem megy bele, ez 2 mm-es standoffokhoz van tervezve. Akkor ez nem annyira játszik. Aztán van egy ilyen, amit rápattintani lehet, és csak egy kis gumigyűrűt át kell tolni a vitorlába vágott lyukon, és egy ilyen kis gumigyűrű rápattintásával lehet hátulról rögzíteni, de ez szintén nagyon szűknek tűnik a 3 mm-es üvegszálhoz, úgyhogy akkor maradnak az egyebek, amik szintén szűknek tűnnek. Nagyjából az egyetlen, ami elég vastagnak tűnik, és az is csak határeset formában, azok ezek az oldalról átpattintósak, tehát akkor lehet, hogy náluk leszek kénytelen maradni. Igazából, mivel tekercselt üvegszál, ezért ez 3,1 mm, és lehet, hogy ezek némelyikébe képesnek kéne lennie belemenni, de úgy tűnik, hogy egyedül ebbe az átpattintósba tud belemenni. Ő tehát úgy fog működni, hogy szintén a vitorlára előre kell egy kis lyukat készíteni melegvágóval, azon átdugni ezt a kis szegecset, ami ennek a színe felőli oldalán van, és aztán utána pedig ráhajtani és összepattintani ezt a másik részét a standoff tartónak, és ez fogja majd a vitorlán rögzíteni a standoffnak a vitorla felőli végét, úgy, hogy közben a vitorla az védve legyen, azért valamennyire el legyen osztva a standoffnak a terhelése. Azért használtam volna szívesebben a valamelyik csavarozós vagy pattintós megoldást, mert nem vagyok benne biztos, hogy ha ezt a kis összehajtós klipszet rápattintom a vitorlára, akkor a szegélyzsinór, ami a vitorla szegésében fut, az mennyire fog ebben megszorulni, de remélem, hogy azért ez úgy van kitalálva, hogy lehessen használni, tudjon működni, és minden valószínűség szerint ennél fogok akkor maradni. Az alsó terpesztőhöz ezeket a nitro csöveket, amelyik azt hiszem, hogy 82 mm, vagy 820 mm, vagy talán 825 mm hosszúak alapban, ezeket 70 mm-re kell lerövidítenem, méghozzá úgy, hogy a vékonyabbik végük az fokozatosan keskenyedik, a vastagabbik végük viszont egy darabon hengeres, és csak utána kezd el keskenyedni, tehát ebből a hengeres vastagabbik végből fog majd kelleni levágnom egy darabot. 824 mm-nek látom a hosszát, de hogyha egy picit pontosabban teszem be az elején, akkor valóban inkább 825 vagy ahhoz nagyon-nagyon közel, és akkor tehát ezen szeretném 70 centit 700 mm-be jelölni, ekkorára fog majd kelleni levágni ezeket a csöveket az alsó terpesztőhöz.
miután a jelölést ezeken is jó láthatóan berajzoltam, ezekre is egy darab celluxot tekerek föl kívülről, hogy majd a vágásnál jobban védve legyen a csőnek az anyaga. Bár lehet, hogy ez a nem húzott, hanem tekercselt szálnál annyira nem számít egyébként. A standoffokhoz szánt üvegszálnak a hosszát is bejelölhetném most, de mivel itt majd még utána kéne mérnem, hogy mennyit veszítek, hát nem sokat, hogyha kénytelen leszek ezeknél maradni, akkor ezekbe szinte tövig, vagy nagyjából tövig bele fog menni ezekbe a csatlakozókba a standoff a vitorla felőli oldalon, és úgy szintén a terpesztő felőli oldalon, igen, szinte a rúdig bele fog menni, tehát akkor lehet, hogy a legjobban teszem, hogyha a 275 mm-et, vagy annál egy vágásnyival kevesebbet, azt ezeken is, ezen a üvegszázúdon is mindjárt bejelölök. Most bemutatott hosszadalmas gondolkodás és jelölgetés után ígérem, hogy a következő epizódban már vágni fogom a rudakat a vázhoz. Utólagos tanulságként érdekes, hogy végül mennyi részletet csináltam másképpen, mint ahogy az itt bemutatott átgondolás során elképzeltem. Első saját építésű kézsinoros sárkányról lévén szó, a dolog nem is meglepő, és ha nézi ezt valaki, aki most készül az első saját építésére, neki is azt tanácsolom, hogy legalább ennyire rágja át magában a dolgokat. Amit pedig mindenkinek tanácsolok, ne felejtsétek el a videót lájkolni, feliratkozni, megosztani, stb.